Ha fejleszteni akarunk, ha beruházni akarunk, ha munkahelyeket akarunk, ha meg akarjuk valósítani azokat a terveket, amiket már olyan szépen kidolgoztak a város előző vezetői, akkor működjünk együtt, akkor ne ellenzékieskedjünk, hanem valahogy inkább azt mondanám, hogy Miskolc próbáljon a nyerő oldalon maradni. Veres Pál tegnap esti sajtótájékoztatóján azt mondta, kész együttműködni mindenkivel, aki a város érdekét képviseli. Ma este Miskolc győzött. Visszavonta a kormány a Diós Győri vár felújítására vonatkozó egyik 1,5 milliárdos támogatási szerződést. A világjárvány átrendezte a kormány és az önkormányzatok viszonyát. 2010 óta a Fidesznek az önkormányzati választások után kellett szembenéznie először azzal a szokatlan helyzettel, hogy egyszerre több olyan erőközpont is lehet az országban, amit nem ő irányít. A fővárosi kerületek többségében és 10 nagyobb vidéki városban is az ellenzék nyert, és még a főpolgármester sem Tarlós István lett. Minden jót kívánok! A Fideszen belül a közvéleménykutatókat kezdték el hibáztatni az eredményért, de a biztonság kedvéért a törzsközönségnek született egy könnyebben emészthető magyarázat is. Van 90 000 olyan külföldi, európai polgár, aki Budapesten lakik, és létesített budapesti lakcímet, és regisztrált, elment szavazni. Karácsony Gergely és csapata külön kampányt csinált rájuk. Mondjuk kevésbé fogékonyak a nemzeti politizálásra, hiszen egyébként részint magyarok részint nem is értik. Tehát az a 90 000 szavazat az éppen a főpolgármester személyét eldöntöttem. Az önkormányzatok a Fidesznek is pontos bázist jelentettek 2006 után, ahonnan a párt politikailag és gazdaságilag is építkezhetett. A kormány nem terjeszthet be a magyar parlament elé úgy költségvetést, hogy az önkormányzati vezetőkből álló testület ne adta volna arra a jóváhagyását. És hogy mennyire fájdalmas még ma is egy nagyobb város elvesztése, azt mi sem mutatja jobban, mint hogy Orbán Viktor az év elején ezzel indokolta a korábbi csúcsminiszter Lázár János félreállítását. Nagyon fontos és szép munkát végeztünk együtt 2014-től 18-ig. Neki nagy érdemei vannak abban, hogy dinamizálta a kormány működését, csak úgy alakultak a dolgok, hogy elvesztettük közben Hódmezővásárhelyt, és most neki az a dolga, hogy visszaszerezze. Ezért mielőtt kitört volna a járvány, a legnagyobb kérdés az volt, hogy a kormány betarta az ellenzéki önkormányzatoknak, vagy úgy lesz, ahogy Orbán Viktor ígérte. Magyarország kormány egy korrekt viszonyt alakított ki az elmúlt időszakban minden önkormányzattal, és ez így lesz a jövőben is. Nincs jelentősége, hogy az önkormányzatnak milyen párt színe van. De a békülékeny hangnem ellenére nem sokat kellett várni, hogy belenyúljanak a rendszerbe. Hozzányúlna a kormány az iparűzési adóhoz, ezt Varga Mihály jelentette be. Csak a közösségi közlekedésre költhetnék a települések az iparűzési adót. Az ellenzéki vezetésű önkormányzatok most arra hívják fel a figyelmet, hogy a kormány lehetetlenné tenni a települések működését. Most ugye a kormány azt csinálja, hogy amit jogköröket elvett egyébként pár éve az önkormányzatoktól, most elveszi a maradék jogkört is, arra hivatkozva, hogy az a szerencsés, hogyha ezek egy kézben lennének. Aztán, amikor márciusban jött a veszélyhelyzet, majd a felhatalmazási törvény, ezek felgyorsították ezt a folyamatot, és a kormány a válság leple alatt nekifogott az önkormányzati rendszer átalakításának. Először a bevételéket kezdték csökkenteni. Gépjárműadó központi költségvetésbe átirányított része az idei évben 34 milliárd forint lesz. Az önkormányzatokat arra kérjük, hogy ezzel járuljanak hozzá a járvány elleni védekezéshez. Úgy gondoljuk, hogy ez az arányos teherviselésnek része. Döntöttünk, holnaptól ingyenes a közterületi parkolás. Ezzel is a járvány elleni védekezés hatékonyságát segítjük. Az önkormányzatoktól jövőre is elvennék a gépjárműadóból befolyt összeget, és csaknem 4-szeresére emelnék azt az összeget, amit az állam a helyi iparűzési adókból von el a tehetősebb településektől. Aktuális ellenség az önkormányzatokban öltött testet az elmúlt időszakban. Ennek pénzügyi eredménye csak a 23 budapesti kerület esetében meghaladja a 21 milliárd forintos bevétel kiesést. Szövetségesként számítunk a járvány elleni védekezésben az önkormányzatokra, és ez nyilván azt jelenti, hogy terheket is közösen vállalunk. Annyira lecsökkent a közlekedés, hogy valójában igazán komoly bevételek nem származtak a parkolási díjból. Teljesen szembevéve az európai trendekkel, a kormány nem támogatja az önkormányzatokat a védekezésben pénzügyileg, hanem elvonásokat foganatosít. A gépjárműadó kapcsán elvont 34 milliárd, az az állami védekezés szempontjából észre se lehet venni, tehát nagyon minimális összeg. Az önkormányzatok szempontjából viszont egy konkrét fejreállást.
Volt egy pont, amikor úgy tűnt, hogy teljesen felszámolnák az önkormányzati autonómiát. Március végén Semmjén Zsolt egy olyan javaslattal állt elő, ami a veszélyhelyzetben elvette volna a polgármesterek önálló döntési jogát, és átadta volna a kormány által kinevezett védelmi bizottságoknak. Bár ezt gyorsan visszavonták, de a felhatalmazási törvénynek köszönhetően a következő lépéshez már elég volt egy rendeletet hozni. Különleges gazdasági övezeteket hoz létre a kormány. Az új szabályok alapján az azokra vonatkozó terhek és adóbevezetési jogok a településektől az adott megyéhez kerülnek át. Az első ilyen övezetet Gödön hozzák létre. A Magyar Önkormányzatok Szövetsége szerint a kormány ellenzéki vezetésű településeket akar ellehetetleníteni új intézkedésével, miután a megyei közgyűlések mindegyikében a kormánypártok szereztek többséget a tavalyi választáson. Ősszel Gödön az ellenzéki győzelemben nagy szerepe volt annak, hogy a helyiek nagyobb beleszólást akartak abba, hogyan terjeszkedik a város határában a Samsung gyára. Az üzemben tárolt veszélyes anyagok miatt eleve nagy volt a feszültség a városban, most viszont az adóztatás mellett azt is elvették tőlük, hogy az önkormányzat hozza meg a környezetvédelmi szabályokat. Én úgy érzem, hogy minket cserben hagytak, és én nem egy állampolgár vagyok, nem egy uniós állampolgár, hanem egy alattvaló lettem. Nekem van 2 asztmás gyerekem. Nekem volt 3 befulladása a gyereknek a porszennyezéstől. És ez azóta tart, amióta önök építkeznek. Folyamatosan érzékelhető zajterhelés, ami lehet, hogy mindenféle határértéken belül van, csak eddig egy üdülő városban laktunk, most pedig egy iparváros-szerűben kezdünk lakni. A járvány előtt még úgy tűnt, hogy figyelembe veszik a gödiek akaratát is. Március elején még a kormány is olyan határozatot hozott, amiben beleírták, hogy együtt kell működni az önkormányzattal. De a felhatalmazási törvény ezt is felülírta, és pár héttel később a helyiek arra ébredtek, hogy a kormány egyetlen tolvonással elvette a várostól a gyár területét, és az onnan beszedett adókkal együtt fideszes vezetésű megyei önkormányzatnak adta. Egyre több lett a zaj, egyre több lett a por, folyamatosan vannak igazából konfliktusok amiatt, hogy valahova betelepülnek munkások, akiknek még ugye de településképileg nem volt felkészülve a város, hogy megfelelő szolgáltatásokat tudjon nyújtani. De most azzal, hogy egy kormánynak egy rendeletével el akarják venni igazából teljes mértékben az iparűzési adót, és újra akarják osztani, akkor gyakorlatilag a lakosoknak elveszik azt a jogát, hogy akkor ők jogos számíthassanak arra, hogy ők kártalanítva legyenek. Ők nyilván nem tudnak fordulni a Pest megyéhez, hogy ők szeretnék azt, hogyha az ő útjuk, ami megrongálódott a sok kamionforgalom miatt helyre lenne állítva, mert Pest megyének annak nem az lesz az érdeke, hogy a lakosoknak, akik egyébként közvetlenül megválaszthatják a képviselőiket, annak ők eleget tegyenek, hisz ők közvetve vannak megválasztva. A Samsunggal egy másik tárgyaláson voltunk. Ők is hasonlóképpen azt tudták elmondani, hogy kormány se előtte se azóta nem tájékoztatta őket arról, hogy ennek milyen kihatása lesz. Felvilágosítottuk őket, hogy a számukra fontos bekötőút, ami az építkezéshez nekik elengedhetetlen lenne, annak a kivitelezése, az például pont ezért fog csúszni, mert hogy a tulajdonjogát az állam átrendelte ugye a Pest megyéhez, és ezáltal akkor mi nem tudjuk végrehajtani ezt a beruházást, ami egyébként nekik fontos lenne, és nekünk is olyan szempontból hasznos lenne, hogy ne poroljon, amikor ott be akarnak hajtani az építkezésre. De ez még mindig csak egy város. És mi lesz az ország többi részével? Törvényjavaslatot nyújtott be Semmjén Zsolt miniszterelnök helyettes kedd éjszaka. Ennek értelmében a kormány elvenné a helyi városvezetéstől, és a mindenhol fideszes többségű megyei önkormányzatokra bízná azokat a gazdasági övezeteket, amelyekkel legalább 5 milliárd forint teljes költségigényű, munkahelyteremtő és megtartó beruházásokat hoznak létre. Vagyis országossá tennék a modellt, de azt a kormány választaná ki, hogy melyik településektől venne el területet. És ezekben az övezetekben már nem a helyi önkormányzatok hozhatnák meg az építési vagy a környezetvédelmi szabályokat. A bevételeket pedig a fideszes megyei közgyűlések osztanák szét. De mivel lehet ezt megindokolni? Vannak olyan települések az országban, egyszerűen méretüknél fogva, akik nem biztos, hogy tudnak megfelelő tárgyaló partnerként fellépni egy-egy nagy világméretű cég tekintetében. Gödön egy majdnem 400 milliárdos fejlesztés valósul meg, ebből a város részesedni fog. Az a polgármester, aki a választásokat megnyerte, nem támogatta ezt a beruházást. Tehát a helyzet úgy áll fenn, hogy lehet, hogy ennek az óriási iparűzési adónak csak a 30%-át fogják megkapni, de ez éppen 30%-kal több, mint amit akkor kapnának, hogyha a polgármestere múlott volna a beruházás, ugyanis ezt nem támogatta. És valóban a veszélyhelyzet alatt azért kellett ezügyben konkrétan lépni, mert a baloldali
városvezetés az konkrétan egymással volt elfoglalva, és a beruházás ellehetetlenítéséhez járult volna hozzá, de az egy veszélyhelyzeti ügy, az egy teljesen más történet, az egy egyedi helyzet, ez pedig egy általános lehetőség. Tehát már a legelső különleges övezetnél is egy politikai vita miatt vették el a területet, de ha lesz egy külön törvény arról, hogy ez bárhol megtehessék, akkor már a települések lesznek túl kicsik. Ez olyan, mint a törvénybeterjesztője megígérné, hogy nem fog rénszarvasokra lövöldözni, de azért kér egy helikoptert és egy vadászpuskát. Több milliárd forintos bevételkieséssel számolnak a koronavírus járvány miatt a vidéki városok. Nincsenek jobb helyzetben a települések sem, a fejlesztéseket szinte mindenhol leállították, miközben a járvány miatt egyre több nem várt számlát kell kiegyenlíteni. A Települési Önkormányzatok Országos Szövetsége szerint akár 200 önkormányzat is csődbe mehet ősszel. A kormány elvonásai éppen akkor jöttek, amikor a gazdasági válság miatt egyébként is visszaestek az önkormányzatok bevételei, közben pedig a védekezés költségeit is állniuk kellett. Egyrészt elkezdtük a védekezést, és az egy bizonyos feladat mellett láttuk, amit központból delegáltak ide, ami teljesen természetes, de amellé nem rendeltek pénzt. Mi ahhoz is vártunk volna segítséget, vagy én legalábbis, hogy helyben a koronavírussal kapcsolatos védekezést az állam valamilyen formában elismeri. Szerencs esetében a súlyadó előzetes számításaink szerint 15 és 20 millió forint elvonását fogja jelenteni. Lehet, hogy ez a 20 millió forint helyben a védekezésnek az összes költségét kiadta volna. Bánkodhatnék azon, mert nyilván, hogyha nem kerültek volna elvonásra ezek a pénzek, akkor nyilván mindenki könnyebb helyzetben lenne. Súlyadót azt átcsoportosítják, akkor nyilvánvalóan megkeressük azt az oldalt, hogy mikor tudunk ezekből a központi támogatásokból úgy lehívni pénzt, hogy Győr tulajdonképpen még lehet jobban járjon. Csak hát ehhez gondolkodni kell, ugye? És az néha fárasztó. Ki kell találnunk a jövő héten, hogy mit nem fogunk fizetni. Vagy nem adunk szociális segélyt, ami beláthatatlan károkat fog okozni ember életekbe, vagy nem fogjuk fizetni a rezsiköltségeinket. Hogyha a városnak az összes bevétele kiesik, és nem lehet tudni, hogy milyen módon kompenzálják, akkor nem nehéz kitalálni, hogy gyakorlatilag a település ellehetetlenül, nemhogy a többletfeladatokat, a vírus járvány elleni védekezési feladatokat nem fogja tudni ellátni egy olyan település, akivel így bánnak el, de az alapfeladatait sem. Voltak olyan kerületek, ahonnan külön forrásokat is elvontak, a 8-tól 1,1 milliárdot vettek el, a 9-től pedig 400 milliót. A polgármesterek pedig a körzet fideszes képviselőjének bosszúját sejtették a háttérben. Az önkormányzatok kapták meg a legtöbb feladatot a járvány kezelésével kapcsolatban, hiszen valóban ők vannak a legközelebb a választókhoz, a területeken élőkhöz, ők tudják a legjobban, hogy mire van szükségük, milyen pénzbeni vagy más segítségre van szükségük. Ezért az önkormányzatok forrásait inkább meg kellett volna hagyni, sőt növelni kellett volna a pandémiás időszakra, de hát ez ugye nem ez történt, hanem ennek az ellenkezője. Elvonnak forrásokat, és tőlünk még külön forrásokat is elvonnak, amit én egyértelműen egyébként a mi kerületünk és a 8. kerület parlamenti képviselőinek, Kocsis Máténak tudok be. Ha valaki azzal védekezik, hogy ő azért nem tud megoldani valamit, mert ő ellenzéki polgármester, akkor neki a képességeivel van komoly probléma. De voltak olyan önkormányzatok is, amik plusz támogatásokat kaptak. Ahogy a járványhelyzet enyhülni kezdett, az új üzenet rögtön az lett, hogy az ellenzéki önkormányzatok nem kezelték jól a válságot. A koronavírus járvány totálisan megmutatta, hogy mi a különbség a baloldal és a kormány válságkezelése között. És azok a polgármesterek, akik inkább a baloldali pártoknak az utasításait, ezt a kötözködést, a támadást, a piszkálódást, az elégedetlenséget. A baloldali önkormányzatokban a kirúgások, a fizetéscsökkentések, a megszorítások követik egymást. Akik ezt az általános védekezést nehezítő hangulat kialakítására adták a fejüket, megfogadták az erre vonatkozó központi pártutasításokat, azok rosszul teljesítettek. A kormány segít a válságban. Segít az embereknek megtartani a munkahelyeiket,
segít az embereknek megőrizni a fizetésüket, segíti a családokat biztonságuk megteremtésében. Ahogy a válságra hivatkozóan növelik a központosítást, és az önkormányzatok még jobban rá lesznek utalva a kormány segítségére, az ellenzéki polgármestereknek csökken a mozgástere, hogy megvalósítsák az ígéreteiket és megmutassák, hogyan képzelik el a politikát a gyakorlatban. Ha ezzel elbuknak, tényleg úgy tűnhet, a Fidesznek nincs működő alternatívája Magyarországon.